tölti el a szívedet boldogsággal, hogy másokon tudsz segíteni. Igaz? Hogy az boldoggá tesz? Mert most jelent meg, bocsánat, ez az újsága, nem az enyém, újságunk, rosszul mondtam, 8-an indulunk hölgyek a képviselőtestületbe, jobboldali nők, és hát azért van nekünk itt egy nagyon nagy asszonyunk. Én a 13-asban vagyok, és akkor itt van a Percné Ildikó, akire borzasztó büszkék vagyunk, ő parlamenti alelnök asszony, szomszédasszonyom is. És Európa parlamenti képviselő asszony, ő a Csöbör Katya az országgyűlési képviselő asszony. Még Zsolcáról is. Igen, és akkor itt van az Avas-Solír Terike, ő is a Keresztény Szövetségnek ő is valami elnöke, itt kapunk körbe polgármester urat, itt írja le, hogy a fülét rágjuk éjjel-nappal, hogy adjon egy kis pénzt. De ez tényleg úgy van, hogy én állandóan rágom a fülét. Általában. Igen, itt van a cikk, amit írtak rólam, hogy néhány kérdést feltettek, aztán a végén, hogy hogyan tudom, hogy ezt összeegyeztetni. Persze, ezt most meg hozok még, mert van a... Szia, drágám! Hozok még is. Éjjel. És akkor itt vagyunk a hölgyek, mind a 8-an. Nekem is Pesten van a lányom, és most az elnök vezérigazgató őt külön kérte, hogy őt helyezzék hozzá képzétik el, úgyhogy nagyon büszke vagyok rá. Pedig egy